Sziasztok, Tórex vagyok, és velünk van Blue Light-ot, köszönjük. Sziasztok! Na jó, tovább. Hoho, köszök! És bemutassuk a... Mekkora headset? Mit mutatunk? Mekkora headset? Bemutassuk nektek a Counter-Strike hogy bénáskodunk, és reméljük, hogy nagyon fog tetszeni a videó, és hát ez a ez olyan Team Deathmatch-es, ez a Dirty Game, nem tudom, ismertek, a GPL Lenses a link a leírásban. Mindjárt a Mi a szar? Hozzám jött valamelyik. Ja, falveg. Ja, nagyon long. Ó, hát tűnjön már! Mondom én. Össze-vissza lövök. Ó. Jó, mondjuk a sniperrel vagyunk. Menjél meg egy pisztolyjal megyek, te köcsög. Egy sniperrel meg Scott. Jaj, akkor biztos ott. Mi ez a VH? Honnan tudja más, hol vagyok? Mi ez a VH? De ezt tudjál honnan, hogy hol vagyok. Jaj, adjál már, megérzem a büdös szagodat. A VP power. Jaj. Öcsi sajt. Jaj. Amúgy a lényeg az a csébe, hogy minél többet öljetek meg. Itt nincs olyan, hogyha mész levelokat, itt, hát igen, itt is megy, de úgy van, hogy ügyességre. Persze, felmegyek és csak így befordul 150 fokba és kizet headshotba. És ez egy olyan az a csé, hogy minél többet kell ölni. Team Deathmatch az olyan a Team Deathmatch, hogy újra élet. Most nem bármi véletlenül matchnek. De ez mi az anyád ez? De ez akkor is mi a szar? Én is belakok egy AWP-t, de figyelnek ilyen hacker. Jó van? Ó, de kiszedtem. Jaj. Ajaj! Adjam a anyádat. A tiédet. Jaj, persze! Jaj, már azt hitte, hogy hátulról innen szemben. Anyád! Jó van! De ez hogy lát falon keresztül? De mi ez? Ez VH, wallhack. Hogy kiszedtem már a falon át? Anyádat, ne lőjje már, visszalövök. Szedjelek ki én is a falon át. Hogyha már tudom, hogy hol van. Szedjelek ki a falon át. Ne hekkeljen senki. Lövöldöztem a falba és kiszedtem őket. Nem hekkelj. Nem hekkeltem. Lövöldöztem a falba és kiszedtem. Ez hol van? Lövök a falba! Lövöm a falat! Mi az anyád? Lövöm a falat! Lövöm a falat! Ne azzal elő! Lövöm a falat! Adjál már a pisztolyoddal! Anyád! Amúgy igen, a lucskos brigád az átköltözött az OSG-hoz, hogy... Ja nem, már elfejtettem az ének. Offlink Squad Gaming, mindig elfejtem, bocsánat. Na, igen, Offlink Squad Gaming, nem? Ide költözött a lucskos Jancsi, mi a lucskos Jancsi? Lucskos brigád. És majd később lesz ilyen klán tudsz, hogy OS Gaming, aki nem tudja, azt kapja, nem? És hát majd lesz milyen régen? Később ilyen klán felvétel, akik akar a klánot Skype-ot beadunk. És akkor majd kászítsézni, hogy mi az a videó nem lesz veletek, az biztos, mert nem tettem. Ilyen már a náci. De kussolj ugye már, amit akarok. És kussoljál már! Ez a buzi! De kussolj már! Na, amit akartam mondani, hogy Skype-ot leadom. Beszélek veletek Skype-on is persze, de ilyen nem lesz, hogy veletek csak videót. Nem lesz. Nem csak majd csézünk, nem de? Hát csézünk együtt, csak
Skype-on beszélünk. Oh! Ott lesz majd egy kis videó, nem beszélünk, itt csak játék csinálunk. Ügyelünk. Ugyan át, én kiszedtem. Itt kempel, itt mindig amikor megöltem, oda mentem a tudtam menni. Istenem. Nem engedett, nem adott időt. Mi az anyád? Hát egy ember, de hát akkor is. Egy ember. Egy ember! Ajaj! Anyám. A buzi ember. Mi a túlsó ideje belőtt a tüzénybe? Tudom, én is ott voltam. Tűnjön már! Ajaj. Nem így pisztolyozzál már! Ott vagy kérlek szépen! Ottan izeg ma! Ottan izeg ma! Angolok! Az hogy tette Anyád. ki? Az hogy Én tette laggolok, ki? nagy a pingem. Laggolok, nagy a pingem. Nem tudok Hú játszani. de hacker, hú de hacker. A másik az igen. Na most már nem nagy a ping. Vannak ilyen noobok, akik hackernek. Nem. Tűnjél Én már! elbújok a vízbe. Kukut. Ó, bent voltál a vízben? Már nem. Mi az anyád? 180 fokban megfordul és kiszed rögtön. Ott van! Levél. Hívok a farkát. Jaj, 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 hagyjál már az a pisztolyot! AK-val megyek. Tudod? Alova, lépj te ide! Alova, alova. Alova, alova! Alova, alova! Minden itt van! Én is Hú, jövök már át, ötöt leszettem. Alova, alova! Aj, te! Ulladnál meg! Bigör! Minden az a Neonáci! Neonáci! Neon. Menjen már, hogy lők itt falon keresztül? Ügyesen! Az van hacker. Ekkel. Hacker? Ezt a buzit. Hát ne hackerjetek már. Hát én nem... Ó, nincs is csalásom, de hát... Már nekem sincs már. Ez egy kutyusság. Jó, hogy kell. Az anyáda! Egybe kibarulok mindenhol, ez nem jó. Egybe kitöröltem. Leszettem egy hackert, Noiront. Nem, 16-at, 15-öt. Na, én megyek egy másikba, adok egy IP címet, mert ez buzi. Menjünk a Defránra, mutassuk be a Defránt. Okay, Jó, menjünk inkább arra. De én kaptam egy nagyon jó deodorant. Oké, vágás van.